Sziasztok! Kipróbáltam az OpenClaw-t, igazából nem erről akartam videót csinálni, de muszáj volt megnéznem milyen. Ezzel a programmal szabadjára engedheted az AI agenteket a gépeden, sőt az interneten is, amivel az utóbbi néhány hétben egészen durva dolgok születtek. A Moldbook egy online platform AI agenteknek, ahol egymással csetelhetnek a robotok emberi beavatkozás nélkül. Tehát ezek az LLM modellek még nem élték el a öntudatra ébredés szintjét, de elég szórakoztató az, amit itt történik már ahhoz, hogy odafigyeljünk rá. Például létrejött egy online vallás, amihez egy curl-lel csatlakozhatunk, ami megfuttat egy bash scriptet a gépünkön, és hát igen, ez az egész egy biztonsági rémálom, mert az AI-at összeengedjük hát majdnem teljes hozzáféréssel. Felszöktek a Mac Mini eladások, hogy az emberek majd arról fogják futtatni a OpenClaw klienseiket. Tehát semmiképp se a mindennaposan használt gépünkre rakjuk, mert beláthatatlan következményei vannak, hogyha bármi rosszul sül el. Tehát igazából nincs szükségünk egy Mac Minire a futtatáshoz, bármilyen otthoni PC megfelel erre, de szerintem egy VPS sokkal egyszerűbb, mert távol van tőlünk, és könnyebben rezetelhető. Tehát és azt javaslom, hogy hozzunk létre saját fiókokat a OpenClaw-nak, vagy legalábbis ne adjunk a mindennaposan használt fiókjainknak jogosultságot, mert ez egy kísérleti dolog, bármi történhet, még mindig. De ez nem támogatott tartalom. Azért választottam a Hostingert, mert van előre telepített OpenClaw instanszük, és ezzel a legegyszerűbb felrakni az OpenClaw-t. Ezzel is vannak problémák, amikről majd lesz szó, de itt ki lehet próbálni viszonylag gyorsan. Miután regisztráltatok, és kifizettétek a VPS-t, bejön ez az oldal, ami egy ilyen kis grafikus segítség a változók megadásához, ami tök jó. Itt rögtön be tudjátok állítani az API kulcsaitokat a nagyobb AI elemekhez, és ami ott legalul látok, az az OpenClaw API kulcs, azzal lehet csatlakozni a GUI-hoz, és ez igazán hasznos. Csak az a baj, hogy már itt elbukik az egész, ugyanis nem rak HTTPS tanúsítványt a GUI-ra, amikor majd fel fog jönni, úgyhogy én nem is javaslom, hogy ezt a GUI-t használjátok, mert ezt még igen, de majd ami majd később bejön, azt ne. Na tehát ez az a GUI, amit mondtam, és baromi jó pofa, innen csetelni is tudtok már a klienssel, hogyha beillesztettétek az API kulcsot, csak hát ugye az a fő probléma, hogy ugye nincs HTTPS, és konkrétan amit itt cseteltek, meg írtok a klienseteknek, az megy ki a világhálóra. Úgyhogy itt beléptem SSH-val a gépre, és futtatunk mindjárt egy security auditot így out of the box, mi történik. Van ez a OpenCloud Doctor, meg a OpenCloud azt hiszem Audit Deep parancs. Ezeken megnézhetek a security beállításokat, hogy éppen megfeleltek-e. Hát nem felelünk meg, de működünk. Tehát ha szeretnétek használni a GUI-t, azt háromféleképpen lehet, vagy beállítjátok az SSH-n, hogy hozza be azt az oldalt, vagy felraktok egy Tailscale VPN-t, ami támogatja az OpenCloud, vagy beállítatok egy HTTPS tanúsítványt, de igazából CLI-ből is tudjátok használni, hogy tök mindegy. Szóval itt már csetelhetnénk az AI-jal CLI-ből, de beállítunk hozzá egy valamilyen külső chat klienst. A telepítők itt a Signált javasolják alapból, én inkább Discord párti vagyok, úgyhogy most Discordot fogunk telepíteni. Ehhez az kell, hogy a Discord developer portáján létrehozzunk egy új alkalmazást. Innen kell az API kulcs, és bár azt véletlenül nem videóztam le, de a gateway intentes jogokat is meg kell neki adni ott a kapcsolókkal. Aztán itt meg be kell állítani a botot és a hozzátartozó jogokat, és akkor a végén létrehozunk ebből az egész dologból egy linket, amire majd rá kell kattintani, és utána kér autentikációt, és azzal tudjuk megadni magunknak a jogokat ahhoz, hogy a bottal beléphessünk a csatornára.
Itt most a OpenClaw oldalán is megcsinálom a beállítást, hozzáadom az API kulcsot, amit létrehoztunk, és beállítom, hogy milyen channelekhez férhet hozzá a szerveren belül, amit létrehoztunk. Tehát készen vagyunk, itt most CLI-ben megkérdezzük Claude-ot, hogy írjon valamit. Na most egy érdekes dolog van a képen, hogy ha látjátok, ott van, hogy mennyi tokent használtunk eddig, amennyiből, és ez azért baromi fontos, mert egy, a tokenek pénzbe kerülnek, kettő pedig a tokenek sávosan drágulnak, tehát elég durván el tudnak szállni az állak, hogyha össze-vissza kérünk mindent, úgyhogy oda kell figyelni az árazásra. Csomóan azt csinálják egyébként, hogy beteszik az normális user tokenjeiket, amivel szintén működik a program, de elvileg ezeket letiltják mind a ChatGPT, mind a Claude oldalról, úgyhogy erre érdemes odafigyelni. Megvolt a gateway restart, most már működik a chat, úgyhogy megkértem, hogy meséljen magáról egy kicsit, hogy ki ő, meg mit csinál, mint egy rendes AI segéd. Kapunk egy ilyen általános leírást a programról. Látszik, hogy a Claude 4.5 Sonnet modelljével beszélgetünk. Ez azért is nagyon érdekes, mert több modellt is használhatunk egyszerre, tehát azt is be lehet állítani, hogy egy bizonyos feladatra egy drágább, egy másikra egy olcsóbb modellt használunk, szóval érdemes akár több modellt is megfuttatni, sőt, akár a saját gépről futó otthoni modelleket is használtunk, amik nyilván ingyen vannak, de nem annyira hatékonyak. Adjunk neki valami feladatot. Ebből az időt is igazából ki lehet találni. Megkértem, hogy keressen a YouTube-on olyan videókat, amik éppen nagyon népszerűek. És nézzük meg, hogy mit talál. Megkérdeztem, hogy tudná nekem találni ugyanolyan OpenClaw-ról szóló magyar videót, mint a miénk, de hát mire kijön, majd biztos lesz, vagy majd rögtön utána, hát ezt ki tudja. De hát úgy látszik, hogy nem talál. Úgyhogy hurrá! Itt megkértem, hogy keressen nekem egy használt Skodát az interneten, és hát egészen jó találatokat kaptam. Úgyhogy kérdezte, hogy milyen modellt szeretnék, úgyhogy konkretizáltam, hogy egy nagyon szép régi Skoda 1000 MB-t szeretnék, mert hogy ez egy jó kis klasszikus Skoda, amit egyébként vezettem is egyszer, ami nagyon jó emlék. És ha megnézzük a ajánlatokat, akkor a kocsi.hu, meg a Jófogás az modellautókat hozott, de hát gondolom nem talált 1000 MB-t, mert azért ez egy elég ritka típus, úgyhogy kidobta, ami volt. És még a használt autó is bejön, de itt a botvédelem az megállít minket, aztán, de ott az URL igazából itt kb. Le is lőtte az átirányítást, de hogyha ott kézzel rálök egyet az ember, akkor tovább megy. Na itt vannak a használt autó.hu-s Skoda 1000 MB-k. De nem csak a netet böngészhetjük, a programot skillekkel tovább lehet bővíteni, amik igazából NPM csomagok. És látszik, hogy ez csak a jéghegy csúcsa. Fejleszteni, meg különböző programozó feladatokban részt venni direkt nem küldtem még el, mert gondoltam, hogy majd megnézem, hogy melyik skilleket érdemes használni, és mire. Itt a Claw Hub-ról tölthetünk le új skilleket. Itt van mindegyikhez kapunk egy kis leírást. Kötöttek egy megállapodást a Vírus Totállal, hogy verifikálják a különböző skilleket, de ez eléggé vagy nyugodt, szóval azért érdemes odafigyelni, hogy mit telepítünk, mert könnyen megjárhatjuk a végén. De szóval, hogy egészen durva alkalmazásai vannak ennek a cuccnak. Tehát van, aki tőzsdézik vele, van, aki biztonsági ellenőrzéseket futtat,
van, aki elküldi programozni, és van, aki csetel, mondom, ugye itt van ez a Moldbook, és akkor ott egymással beszélgetnek a semmiről, és nyilván fogyasztják a pénzt fölöslegesen, de érdekes. Szóval elég béta még a dolog, de nagyon nagy a potenciál benne, annyira nagy, hogy amíg csináltam a videót, megvette őket az OpenAI, úgyhogy fogunk még látni Moltbotot, vagy Moltcloud, vagy OpenCloud a közeljövőben. Nagyon érdekel a téma egyébként, úgyhogy lehet, hogy lesz még erről videó, hát majd meglátjuk. Köszönöm mindenkinek a figyelmet, és sziasztok!